sokszor elég csak egy ilyen kis kezdőlöket, és akkor ugye az emberek szépen elindulnak az útjukon. És valójában ez a boost, amit ma este be fogok nektek mutatni, és akik itt vagytok élőbe, ti majd ki is tudjátok próbálni, majd megmutatom, hogy hol, hogy megadni ezt, mert néha elég egy-egy eszköz, vagy egy-egy példa ahhoz, hogy tényleg így úgy szintet lépjünk meg, hogy a következő szintre lépjünk fel, és hát ezt fogjuk majd mindjárt nem sokára megnézni, ezt a jó kis boostot, hogy mi ez valójában. Hú, hát nagyon lelkes vagyok, meg képzeljétek, tegnap volt a Magic Labon belül egy pénz and business hívás. Szóval a Magic Labot lehet, hogy néhányan ismeritek, lehet, hogy néhányan nem, majd lehet, hogy arról is mesélek, de lényeg, hogy volt egy ilyen nagyon jó kis pénz and business hívás, és hát a végig kb. 1 órás volt a hívás, de utána még szerintem egy ilyen 30-40 percig még mentünk, ami nem lett fölvéve, mert csomó jó kérdés jött, és látom azt, hogy milyen sokat ad az, hogyha egyrészt betekintést adok a színfalak mögé. Mert például azon a tegnapi híváson én megmutattam így a konkrét számokat a bizniszbe, hogy akkor mennyi kiadás volt, milyen platformon fut a weboldal, mert nyilván annak a közönségnek szeretném megmutatni azt, hogy valójában nem annyira bonyolult az egész dolog, mint ahogy nem tudom, lehet, hogy kívülről tűnik, de én igazából itt szeretem azt, hogy csak így megmutatni azt, hogy inspiráció gyanánt, hogy na, ilyet is lehet. És valójában ezt a boostot is azért hoztam létre, hogy legyen egy olyan nagyon jó kis ilyen eszköztár, ami mindig elérhető, ami bárkinek elérhető, és elég ide beloggolni, és lehet gyűjteni azonnal inspirációt. De mit szóltok ahhoz, hogy bele is ugrunk a témába? Ugyebár, amit említettem, még így a Facebook esemény leírásában is volt szó arról, hogy kinek szól ez a live, igazából azoknak, akik szeretik az eszközöket, de nem feltétlenül csak a kérdéseket, hanem az olyan eszközöket, hogy mondjuk akár mutatok egy példát, ami szintén benne van a boostba. Ez például úgy hívják, hogy prioritások oldal, és ez tényleg abba tud segíteni, hogy így tudjunk tervezni dolgokat, de ugyanúgy van szó ebben például a személyes hatékonyságról, mert látom azt, hogy sokszor az van, hogy úgymond tudjuk, hogy mit kéne csinálni, de nincs meg egyszerűen, lehet, hogy ez a következetesség, hogy na basszus, akkor én most leülök és fókusz. És a boostba ilyeneket is beleraktam, mesélek benne olyan dolgokról, hogyha például nekem is van egy ilyen nagyobb falat feladat, amit hát sokszor van az, szerintem ti is tapasztaljátok, hogy úgy kicsit nehéz neki kezdeni, úgy tologatjuk, na én akkor azt szoktam csinálni, hogy van egy ilyen Togo nevű alkalmazás, és van benne egy ilyen Pomodoro timer, bekapcsolom a fókuszmódot, és ez tud segíteni abba, hogy nagyon gördülékenyen, meg lendületesen tudjanak megvalósulni a dolgok. De erről is majd mesélek a booston belül. Na de mit szóltok bele is? Kíváncsiak vagytok? Megmutassam, hogy mi ez valójában, hogy néz ki belülről, megvárom, még megírjátok. Ja, és egyébként egy izgalmas dolog, képzeljétek, hogy mi érkezett ma. Egy ilyen könyv, amit már szerintem ismertek, mert vicces, hogy amikor csináltam erről a streamet, én akkor nem tudtam még, hogy van belőle magyar verzió, vagy lesz belőle magyar verzió, és akkor a Henny osztotta meg kommentben, hogy már van magyar verzió, és már meg is érkezett, és az a jó hír, hogy a kiadónak, a Motibooks-nak a felajánlásából ki fogunk sorsolni egy példányt, majd nem sokára elmesélem, hogy milyen formában lehet ezt megnyerni, de lényeg, hogy valaki olyan szerencsés lesz, hogy megnyerheti ezt a jó kis könyvet. Nem, többen már egyébként láttam, hogy beszereztétek, ami szuper jó. Na, meg írjátok is, hogy megjött a könyv. Jó, na, akkor bele is ugrunk itt a buliba, meg megmutatom nektek a boostot. Szóval, kezdem akkor onnan, hogy hát én nagyon nagy lelkesedéssel építettem ezt, de várjátok, rögtön adok is itt share screen-t. Na, oké, itt van a boost. Szóval, mi ez a boost? Ez a boost, ez lényegében arról szól, hogy hogyan tudjuk felturbózni a teremtéseinket. És amikor majd kéritek ezt, majd megosztom így a híváson, meg a hívás után, hogy hogyan lehet ezt beszerezni, akkor rögtön, ahogy beloggoltak, azt fogjátok látni, hogy vannak különféle szekciók benne. Szóval én ezt úgy gyűjtöttem össze, meg olyan szekciók szerint gyűjtöttem össze az egészet, hogy ami igazából érdekes, meg ti is kérdeztetek engem, hogy Krisz, hogy maradsz hatékony? Vagy ugyanúgy volt téma, személyes hatékonyság. De például ugyanúgy összegyűjtöttem ebbe olyan eszközöket, amit úgy fogalmaztam ezt meg, hogy egészség, így maradok kisimult. De ugyanúgy bemutatom azt is, hogy mondjuk milyen bizniszeszközök. Szóval úgy képzeljétek el ezt, mint egy ilyen nagyon jó kis eszköztár, amiben be tudtok lépni, és területenként bontva kaphattok olyan, akár mondjuk a biznisz témánál mondjuk olyan szoftvereket ajánlok, amiket én is használok,
vagy a produktivitás résznél is, ott is mesélek erről, a prioritások oldalról, mindhez vettem fel így külön videót. Szóval az a célom ezzel, hogyha valaki azt érzi, hogy jó jönne egy kis boost, jó jönne egy kis lendület, na akkor ide elég belépni, keresni valami új dolgot, és akkor kipróbálni. És olyan, hogy amikor beléptek a buszba, ingyenesen lehet majd kérni, majd megmutatom, hogy melyik linken, hát akkor rögtön bele is lehet ugrani a felfedezésbe. Nyilván vannak ilyen kezdő lépések, ezzel most nem fárasztalak benneteket, de például van egy olyan vidi, hogy azokat a kurzusban elérhető anyagokat, kicsit kirakom nagyobba, hogy a kurzusban elérhető anyagokat hogyan tudjátok ezeket úgy használni, hogy a legtöbbet tudjátok kihozni magatokból. És hogyha ezen túlmentünk, ezen a bevezető részen, akkor például, ha megnézzük a produktivitást, akkor megmutatok itt csomó izgalmas dolgot. Például már többen kérdeztétek, hogy mi az a varázslatos to-do alkalmazás, amit használok, és itt konkrétan mesélek róla egy hány perces videó, ez egy ilyen 6 perces videóba, várjatok, meg is állítom. Szóval mesélek egy ilyen konkrét videóban, bemutatom ezt a kis eszközt, hogy én hogyan használom, és hogyha ti is szeretnétek kipróbálni, akkor egybőrrel tudjátok kezdeni, de ugyanúgy itt van a prioritások oldali, szóval többféle megoldást mutatok be arra, hogy hogyan lehet mondjuk boostolni a személyes hatékonyságunkat. Tök érdekes, hogy ez a boost kb. Ma mindenhez bekapcsolódott, de lényeg, hogy ez tényleg erről szól, hogy kapjunk egy kis löketet, és akkor tudjunk haladni. Szóval ebbe a szekcióba összegyűjtöttem azokat a dolgokat, amelyeket én kb. Napi szinten használok, és az a jó hírem, hogy ez nem csak egy olyan dolog, hogy na, akkor egyszer megcsináltam, és akkor ennyi, hanem fogom ezt folyamatosan frissíteni, és hogy én is felfedezek valami új cuccot, akkor azt rögtön bedobom ide. És tudjátok, az a jó, hogy például ezek a dolgok, amikről itt mesélek, ezek sokszor tényleg éveknek a munkája, vagy hetek, hónapok, évek alatt állt össze az, hogy mondjuk mi az a app, hogy hogyan jól használni, vagy annyi ideig keresgéltem én is mondjuk ilyen, hogy hogyan lehet, nem tudom, így fókuszmódba rakni magam, és itt is kb. Mindent megosztok, szóval ezt majd meg tudjátok nézni. De például van egy olyan szekció, és most hegyet visszamegyek, hogy egészség. Hát ezt úgy neveztem el, hogy így maradok kisimult. És itt mesélek olyan dolgokról, meg eszközökről, amiket korábban használtam, vagy akár jelenleg használok. Nyilván nektek mondjuk nem lesz új valószínűleg az Access Bars, de lehet, hogy valaki bekapcsolódik ide, és akkor megláthatja azt, hogy wow, basszus, ez mi szeretném kipróbálni. És ugyanúgy például itt is összegyűjtöttem pár olyan appot, vagy esetleg van olyan étrendkiegészítő, amit nagyon-nagyon szeretek, és tényleg hozzájárulnak ahhoz, hogy még inkább hatékonyabb, meg produktívabb legyek, és amúgy tudjátok, mi a durva, hogy egyébként ma vettem fel ehhez az összes videót, azt hiszem valami 18 videót vettem fel, így egymás után, és az volt a durva, hogy meglátni azt, hogy ezek a dolgok hogyan összekapcsolódnak. Példát mondok, hogyha ott van a bizniszünk, és szeretnénk mondjuk többet kihozni az időnkből. Rengetegféleképpen lehet ezt csinálni, de például lehet úgy is elindulni, hogy oké, akkor fejlesztem a hatékonyságomat. Ahogy elkezdem fejleszteni a hatékonyságomat, utána például hozzákapcsolódnak a testnek a dolgai. Szóval az, hogyha zavar a testünk, ha nem érezzük jól magunkat benne, akkor sokkal nehezebb fókuszáltnak lenni. És ugyanúgy én is, hogy összegyűjtöttem ezeket az anyagokat, az volt nagyon izgalmas látni, hogy ez az összes terület, ami benne van, ez minden összekapcsolódik mindennel. És én is, hogyha megnézem, ezek már annyira természetes módon működnek, hogy már nem kell odafigyelni arra, hogyha például az írásról van szó, hogy meg kell írni valamilyen szöveget, mert ugyebár egy biznisznél elő szokott fordulni, hogy valamihez meg kell írni valamilyen szöveget, legyen az egy Facebook event leírás, vagy legyen az egy, nem tudom, egy hírlevél, egy social media post, hogy sokszor tovább tart eljutni oda, hogy ténylegesen leülni és megcsinálni, szóval több idő gondolkodni róla, mint ténylegesen az, hogy na oké, basszus, most leülök és összerakom, és az volt a jó látni, hogy én is már leültem, összeraktam ezt az egészet, és nagyon durván összekapcsolódott minden mindennel, de mutatom is tovább, hogy még milyen cuccok vannak benne. Akkor utána direkt csináltam egy olyan szekciót, hogy business, hogy ezeken fut a vállalkozásom. Az az érdekes, hogy tegnap erről már meséltem a Pénz & Business híváson, de itt csináltam egy külön videót azokról az eszközökről, amiket mondjuk az elmúlt egy hónapban én is fölépítettem, szóval ami az egy hónapban én is csomó új cuccot fölfedeztem, és ezeket így azonnal beépítettem a vállalkozásba. És mutatok egy jó kis példát, erről már lehet, hogy egyszer-kétszer meséltem, de imádom, szóval megmutatom itt is. Hogyha megnézitek, akkor van itt az oldalnak a sarkában egy ilyen kis Parker Media logó, és ha például valaki szeretné éjjel 1 órakor módosítani a kártyaadatait, és olyankor ugye nem elérhető az ügyfélszolgálat,
akkor az a jó hír, hogy itt van ez a Parker Media mesterséges intelligencia asszisztens, és hogyha például valaki beírja, hogy mondjuk ő szeretné kártyát lecserélni, hogy például kártyacserélni, mondjuk holnap újulna meg az előfizetése, és akkor emiatt a rendszer nem tudná levonni a pénzt, akkor ide szépen beírja, a robot egy nagyon-nagyon picit gondolkodik, és nézzük meg, hogy mi történik. Remélem, hogy egy jó képernyőt osztom meg, és akkor kirakja itt a lépéseket, hogy hogyan tudjuk ezt megtenni. Na és ez is ügyfélszolgálati dolgot, ez konkrétan tényleg az ügyeknek a nagyon nagy részét így magától megoldja, és nem csak úgy meg fogja oldani, hanem már konkrétan megoldotta. Tegnap is azt hiszem volt 3 olyan dolog, amit így 3 vagy 4 olyan dolog, amihez nem is kellett hozzányúlni, hanem így magától le lett menedzselve ez az egész. És azért mutatom meg ezeket az eszközöket, mert ebből a sok mindenből, ami most benne van a Boostba, 10 vagy 15 dolog, hogyha már csak egyet elkezdtek ebből használni, és ez elején javaslom is ezt, hogyha már egyet elkezdtek ebből használni, már az mekkora lendületet tud adni. És nekem is ez a sok minden, ez nem 2 nap alatt állt össze. Szóval ez egyrészt nyilván ez a fókuszált munkát, hogyha nézem, ott is azért volt hónapok, meg évek gyakorlása, de mondjuk a biznisz tekintve most is már úgy, mondjuk úgy, hogy megtaláltak ezek a jó eszközök, és egyből be tudtam építeni, és hogyha valaki szeretne egy jó kis online bizniszt építeni, akkor itt nagyon könnyen meg lehet találni az ehhez kapcsolódó eszközöket. De csináltam még egy olyan részt is, tegnap egyébként volt ez is kérdés, hogy Krisz, egyébként te milyen szoftverrel csinálod a streamet, mint ami mondjuk most ez is itt történik? Vagy milyen kamerát használsz, milyen mikrofont használsz? És ezek olyan kérdések, ami valójában tényleg rengeteg emberbe fölmerülnek, és nem azt mondom, hogy az a magic, amit én használok, hanem egyrészt én szeretek utána járni a dolgoknak, másrészt meg, hogyha én nagy örömmel megosztom ezt, ha valakinek megérték, akkor annak tökre örülök. És akkor itt is van mondjuk erről is 2 videó, csináltam egy ilyen mikrofon és kamera setupos vidit, ahol mesélek arról, meg konkrétan be is linkelem, hogy melyek ezek a cuccok, meg ugyanúgy a szoftverekhez is csináltam egy olyat, ahol így nagyon gyorsan bemutatom azt a szoftvert egyébként, amiből most is streamelek, meg egy másikat is. És hát ezeket gyűjtöttem össze a Booston belül, hogyha itt szeretnétek majd megnézni a videókat, akkor hát szerintem nem tudom, egy fél óra alatt végig lehet nézni mindent, de nem az a lényeg, hogy el legyen fogyasztva, hanem hogy tényleg tudjátok alkalmazni ezeket a dolgokat. És szeretném ezt még majd 1-2 izgalmas dologgal kibővíteni, például van egy olyan szekció, ami így van, szóval nem tudom, hogy miért raktam bele, de beleraktam, szóval az a neve, hogy Krisz kincses ládája, mert a helyzet az, hogy korábban voltak ilyen nagyon izgalmas, tartalmas írások, egyébként most is fönt vannak a neten régebbi weboldalamon, de ez hamarosan le lesz állítva, és akkor ebbe a régi kincses tárba olyan dolgok lesznek, hogy például a meditációról egy nagyon tartalmas poszt, vagy mondjuk a szokások kialakításáról egy nagyon tartalmas poszt, szóval azok az anyagok, amelyek hát konkrétan több 100 000 emberhez eljutottak, mert volt 1-2 olyan posztom, ami elég nagyot ment még régen, és ezek is ott elérhetőek lesznek. Azért, mert külön a weboldalra már nem szerettem volna föltenni, de egy ilyen zárt felületre, ahol mondjuk ti el tudjátok érni, ott majd ezeket el lehet olvasni, meg lehet nézni, és ami még a durva, hogy belerakok egy úgynevezett minikurzust is, ezt az úgynevezett Vision tervezőt, ami arról szól, hogy hogyan tudunk mondjuk víziót tervezni, és hát régen engem is ez nagyon vitt előre. Most már azért más szempontok szerint teremtek, de valakinek ez tök izgalmas lehet, mert most példát mondok. Én is például a bizniszben voltam ott, amikor kezdő voltam. Én is voltam ott, amikor még nem volt meg mondjuk ennyire fölépítve az, hogy hogyan dolgozok, vagy az, hogy hogyan működök jól. Mert azért mindannyian mások vagyunk, meg persze azért változunk is, de ez is egy ilyen izgalmas felfedezés volt, mert nekem is ugyanúgy jelen volt az életemben az, hogy kellett volna csinálni valamilyen feladatot, de aztán fölmentem Facebookra, és fél óra múlva azt vettem észre, hogy oké, de mit akartam valójában? Ez ismerős valakinek? Hogy elkezdtek valamin dolgozni. Ja, csak megnézem, lehet, hogy kell valamilyen információ az egyik oldalról, vagy megnézni valami üzeneted, mert gyorsan kell az info, fölmentek, és akkor fél óra múlva kb. Föltűnik, hogy oké, de mit akartam valójában? Közben kérdezi Tildik, hogy vissza lehet-e majd nézni ezt a videót? Igen, vissza lehet nézni, szóval fent marad YouTube-on is, meg Facebookon is. Na írjátok, hogy ismerős Henny is, meg Dóri is. És igazából ez is egy olyan dolog, hogy egy izom, hogy a figyelmünket, ahogy például tudjuk irányítani, és például a munkába is, hogyha akár olyan dolgot csináltok, hogy mondjuk számítógépnél vagytok, ott rengeteg ilyen zavaró tényező van, ami el tudja vinni a figyelmet, és fontos az, hogy kövessük az energiát, és én is ezt szoktam mondani, hogy
hogy nyilván hangolódjunk rá a feladatainkra, hogy mi az, ami tényleg most a legtöbbet teremt, mi az, ami most a legjobban előre tudná vinni a dolgokat. Ja, és egyébként erről is mesélek az egyik videóban, hogy nekem napi szinten mi az mondjuk az 5 dolog, amit berakok magamnak egy ilyen ismétlőre, hogy például ha kipipáltam az adott napon, akkor is visszatér, de lehet, hogy bedobom most is, és akkor majd egy kis emlékeztetőnként majd ott marad nektek a booston belül. Mert például olyan dolog, hogy például reggelente föl szokott nekem jönni ebbe a kis cuccba, amiről majd mesélek a boostba, hogy kérd a csodát. És oké, minek erre emlékeztetni magunkat? Azért, mert rohadt könnyen elfeledkezünk róla. Reggel fölkelünk, bedarál minket a nap, elkezdjük nézni az e-maileket, és nem jut eszünkbe az, hogy kérjük a csodát, mert hogyha kérjük a csodát az adott napon, és minden nap kérjük a csodát, akkor egyrészt sokkal nyitottabbakká válunk arra, hogy ezt meglássuk, másrészt meg a csodáknak is van lehetőségük arra, hogy megjelenjenek, és hogy azáltal, hogy elismerjük, hogy ott vannak az életünkben, meg ott van az életünkben, még több tud jönni belőle. De például képzeljétek, én olyat is szoktam csinálni, ez is be van írva, hogy csökkenteni a frusztráló elemeket. Szóval ez azt jelenti, hogy megnézem minden nap, hogy mi az, ami frusztrál a bizniszben. És konkrétan így volt ez, ezzel az ügyfélszolgálatot kis dologgal, hogy fölkeltem reggel, még feküdtem az ágyba, és jött az információ, hogy amíg nem oldom meg ezeket a frusztráló kis apróságokat, addig nehéz lesz úgy előre menni. És most minden nap figyelek arra, hogy megnézem azt, hogy mi az, ami a bizniszben ilyen frusztráló tényező, és akkor azonnal elkezdek arra valamilyen olyan megoldást kidolgozni, hogy ezt mondjuk tudjam csökkenteni, és az a durva, hogy így állt össze ez a kis ügyfélszolgálatos cucc is, amiről már tök sokszor meséltem nektek, legalábbis akik jönnek a hívásra. Bocsészok egy kortyot. Szóval, hogy még amit itt napi szinten beszoktam hozni, ez most angolul van nekem írva, de magyarul mondom, így fordítom egyből, hogy egy dolog, hogy mi az egy választás, aminek a legnagyobb hatása van a mai napra. És én ezt olyan módon is szoktam csinálni, hogy mi az a legfontosabb dolog ma, amit ha megcsinálok, akkor az összes dominót ledönti. Mert sokszor szerintem ti is érzitek azt, hogy nem ott tudunk előre jutni az életbe, hogy 38 feladatot megcsinálunk, hanem sokszor az, hogy megcsinálunk egy valamit, és azt érezzük, hogy na basszus, minden megváltozott. És persze vannak olyan napok, amikor jön a daráló, például én is ma szerintem tényleg ma reggel 8-tól gépnél voltam, csak edzeni voltam, meg ebédelni, de lényeg, hogy azért durva volt ez a mai nap, és amúgy így a teremtés tekintve most így kicsit jó ránézni, meg úgy elismerni, hogy lényegében a boost, az alapjai azok megvoltak, de ma rengeteg részlete összeállt az, hogy ahol fel kell iratkozni rá, ahogy működnek a háttér folyamatok, és már durva volt látni, hogy ugyebár a Magic Clubnál raktam össze ezt először, ami nem tudom, tartott néhány napig, de ezt már kb. Egy nap alatt végig tudtam én az elejétől a végig, és én is azért szeretek erről mesélni, hogy nektek is, ahogy építitek a bizniszeteket, lehet, hogy még valaki munkahelyen dolgozik, és mellette építi a bizniszét, hogy ez is egy izom, és azáltal, hogy belerakjuk az energiát abba, hogy elkezdjük megérteni, mondjuk így, hogyan működik egy online biznisz. Mert nem sokára egyébként majd lesz egy online kurzus, még most november során, ami pont abba fog segíteni, hogy nem csak ezek a dolgok, hogy ide kattints, oda kattints, hanem az a jellegű mindset, az a jellegű hozzáállás, az a jellegű magic, hogy amit a bizniszbe tudunk használni, azt hogyan tudjuk magunkba elindítani. Itt Edith írja, hogy a tegnap esti Zoom után hajnal 3-ig nem tudtam elaludni, akkora lendület és energia volt az információ, Krisz, ma aludni szeretnék. Jó, oké. Egyébként, hogyha van kérdésetek, akkor nyugodtan kérdezzetek. Fú, ma már érezem, hogy sok videót fölvettem aztán, de meg is nézzünk még egy-két dolgot. Na, és képzeljétek, majd mindjárt mesélek arról is, hogy ezt hogyan lehet megnyerni a $1 millió hétvége, aki most kapcsolódott be, annak érdekes info, hogy majd szert lehet tenni erre a jó kis könyvre, amit a Motibooks kiadótól kaptam, és onnan érkezett a felajánlás. És na, mesélek még akkor itt egy-két dologról, de közben akkor megmutatom nektek, ma valószínűleg nagyon kíváncsiak vagytok, hogy hol lehet beszerezni ezt a boostot, meg mi is ez az egész. De még előtte mesélek arról, hogy képzeljétek, hogy tegnap óta újra nyitva van a Magic Club, és tök jó volt látni, hogy már tegnap tök sokan csatlakoztak is, de ahogy nézem, ti azért többen benne vagytok.
Na de akkor nézzük meg a boostot, berakom nektek ide a linket, és akkor el tudjátok kezdeni fölfedezni. Egyrészt kirakom ide a képernyőre, hogy ezen a linken tudjátok elérni és letölteni, itt tudtok bekapcsolódni, és aki például már mondjuk benne van a Magic Clubban, használjátok ugyanazt az e-mail címeteket, mert így akkor Kajabin belül ugyanott lesz ez a termék. Szóval ezen a linken tudjátok megnézni www.parker.media/boost. És ilyenkor egyébként mindig tök izgalmas, hogy amikor valami ilyen új dolog elindul, olyan energia van körülötte, és majd nézzétek meg, kíváncsi vagyok, hogy tetszik, és majd írjátok meg, hogy hogyan néz ki a dolog, meg hogyha valamilyen kérdésetek van még ennek kapcsán, akkor nyugodtan tegyétek föl. Én is akkor ezt addig leveszem innen. Szóval ez volt az egyik dolog, amiről szerettem volna nektek mesélni, maga ez a boost. Tényleg, hogyha bármilyen kérdésetek van, hát tegnapi este ez tényleg egy atomrobbanás volt, hogy annyi, rájöttem arra, hogy én imádom ezt. Mármint, hogy magát a bizniszt, de azt a részét is, hogy nem csak a Magic oldalát, azt is nagyon szeretem, de akár ezt a praktikus oldalát is, szóval, hogy olyan széles perspektíván, hogy oké, kövessük az energiát, emellett pedig Kajabiba ide érdemes kattintani, hogyha ezt a dolgot szeretnénk elérni. Előbb volt itt egy kérdés, úgy emlékszem, hogy Kajabi fronton, azt meg is kérdezem. Itt Gabriella kérdezte, hogy egyébként neked minden Kajabin van tárolva? Majdnem minden. A kérdésem az, hogy meséljek erről, mert tegnapi híváson volt szó erről, de lehet, hogy akkor majd kibontom itt a dolgokat, sőt, nyitva is van nekem a Kajabi, és akár meg is tudom mutatni nektek, hogy mi minden van nekem, mert úgyis sokan érdeklődtetek ezzel kapcsolatban, de akkor legyen az, hogy megmutatom nektek itt a Kajabi témát. Szóval ez úgy néz ki, ez a másik oldala. Szóval amit ti láttok a weboldalon, az az egyik része, amit előbb itt megmutattam, ez a mindenki számára elérhető. Én az adminon belül így látom a dolgokat, mert itt már teszteltem 3 ügyfél, valamint, hogy ez nekem a teszt profiljaim, hogy meg tudjam nézni mobilon, meg mindenen, de szerintem ahogy majd a stream végére érünk, most ahogy megosztottam a linket, már sokkal többen leszünk, és én azért imádom ezt, mert olyan brutálisan egyszerűen lehet építkezni benne, hogy ez valami elképesztő, és konkrétan, hogyha megnézzük, az egész Parker Media weboldala ezen fut. Szóval amit itt láttok, ez igazából minden Kajabi. És a Kajabiba minden benne van, szóval ugyanúgy ez kezeli az előfizetéseket, kezeli azt, hogy az automatikus megújulásokat, akkor a feliratkozásokat, szóval valójában minden benne van, ugyanúgy például még benne van a blog is, szóval én szoktam kirakni az egyes videókat, vagy hogyha vannak ügyfélvisszajelzések, szóval minden benne van, lehet külön ilyen podcastet is indítani benne, nagyon-nagyon sok minden. Most nem is megyek bele, meg nem is fárasztalak benneteket. A Booston belül van erről egy videó, és egyébként nekem az volt a kedvencem. Úgy emlékszem, hogy egy ilyen 7 perces videóba meséltem így a Kajabiról, meg még azokról az eszközökről, amiket használok a bizniszhez, hogy milyen e-mailező szoftvert használok, meg még egyéb dolgokról is. Ja, és annyit szeretnék majd, hogyha van nektek olyan dolog, vagy konkrét kérdés, hogy Krisz, basszus, ezt hogy oldottad meg, vagy ez hogy működik, vagy ehhez mit használsz, akkor én nagyon nagy örömmel mesélek erről. És egyébként ezt a könyvet azok között fogom kisorsolni, akik a következő 24 órában, szóval csütörtök éjfélig becsatlakoztok a Boostba, teljesen ingyenes, szóval elég egy e-mail cím, meg egy név hozzá, be tudtok regisztrálni, szóval első lépés, hogy becsatlakozni a Boostba, a második lépés az pedig, hogy a hello@parker.media e-mail címre megírni azt, hogy hát igazából egy ilyen rövid kis véleményt, hogy tetszett, mi az, amit mondjuk még érdemes lenne belerakni, hogy egy olyan véleményt, ami az egészet előre tudja mozdítani, és akik ezt megírják, így a következő 24 órában, vagy akkor azt mondom, hogy holnap éjfélig, akkor azok között ki lesz sorsolva ez a könyv, és akkor ez majd úgy futárszolgálattal lesz majd kiszállítva, de azt majd egyeztetjük a nyertessel. Szóval egyrészt csatlakozzatok be a Boostba, és fedezzétek föl, nézzétek meg, és akkor utána egy e-mailbe legyetek szívesek, írjátok meg, hogy tetszik, mi az, amit mondjuk izgalmas lenne még belerakni, és akkor azok között pedig ki lesz sorsolva ez a jó kis könyv, de várjatok, ezt is megmutatom, mert ki van nyitva, hogyha valaki esetleg úgy nem akar várni erre, hanem szeretné megvenni, akkor ezen a linken be lehet szerezni, be is dobom nektek ide a chatbe, mert egyébként tökre meglepődtem, hogy milyen jó kis profi weboldalt építettek fölre, nekem is tökre tetszett. Nézzétek meg, mert egyébként, ha az oldalon keresztül rendelitek, akkor láttam, hogy vannak tök jó bónuszok,
Szóval érdemes mindenképp majd felfedezni. Akinek még eddig nem volt meg, akkor érdemes beszerezni a $1 millió hétvége könyvet. Jó kis tudsz. Na, szóval egyrészt a boostról akkor már meséltem, még hogyha jön bármilyen kérdésetek, akkor ezt nyugodtan osszátok meg. Én közben itt megnézem azt, hogy állunk boost ügyileg, mert ahogy már nézem, már előbb 3 volt, most frissítettem egyet a számon, és hirtelen 35-en lettetek már benne a boostba. Szóval Szinti kérdezi, hogy én is regisztráltam, szuper, köszi Szinti. Szóval Krisz, az előfizetéses rendszerhez elég a Kajabi, vagy még egyéb dolog szükséges az automatizáláshoz? Igen és igen, szóval elég a Kajabi, ami egy fontos info, és erről mesélek is a booston belül, hogy nekem külföldi cégem van, és nekem arra van összerakva. És ott az más, hogy nekem ez a külföldi cég, a könyvelő cég, aki csinálja nekem a könyvelést, az nagyon durván integrálódik a Stripe-al, és így automatikusan ki van állítva a számla. Magyarországon ez a legnehezebb. Bedobom még egyszer a Boost linket ide, mert láttam, hogy kértétek, és akkor itt legyen nektek. Szóval mindjárt mondom ezt, hogy Magyarországon mi a necces ezzel. Itt a link, bedobom ide még egyszer. Szóval Magyarországon ugye az van, hogy ezekkel a számlázó szoftverekkel össze kell kötni a számlász.hu-val vagy a Bilingóval, és hát ezekben natívan nem integrálódnak Kajabival. Nekem a tudásom szerint szóval meg lehet oldani például úgy, hogy van ez az úgynevezett Zapier nevű dolog, ami ilyen mindenféle szoftvereket összekombinál, szóval azzal lehet menni, de még az, hogy Kajabin hogy lehet ezt nagyon profin megoldani mondjuk egy magyar vállalkozásra, azt még konkrétan nem tudom. Nekem az a szerencsém, hogy külföldi cégem van, és akkor ott ez jól össze van integrálódva, és én konkrétan mindenre a Kajabit használom, szóval ezen fut a weboldal, a fizetések, a Stripe-al össze van, szóval minden, a blogtól kezdve minden. A magyar vonalon ott szerintem még kell egy-két dolog, és úgymond nem olyan egyszerű, kell egy-két túl, amit be kell kapcsolni, főleg azért, mert ugyebár ezeket a számlázó szoftvereket bele kell integrálni, de hogyha van esetleg olyan fejlesztő ismerősötök, aki tud fejleszteni mondjuk egy ilyen API-t, hogy valahogy össze legyenek ezek integrálva, akkor meg lehet oldani. Mert az API is egyébként jó lehetnek vele gondok, de egyébként valamilyen megoldást biztos hozzá lehet pattintani, hogy működjön ez a Kajabi és a számlázás. De hogyha van még kérdésetek, akkor nyugodtan dobjátok be. Szóval előbb néztük ezt a jó kis könyvet, hogy akkor majd fedezzétek föl az oldalt, a $1 millió hétvége könyvet. Na, és ja, képzeljétek, ezt meg is mutatom nektek, hogy újra elérhető a csatlakozás a Magic Clubhoz. És hát kb. Most van úgy a hónapforduló, hogy pont 1 hónappal ezelőtt indult el a jelentkezés, pont láttam is azt, hogy elsőként Judit csatlakozott, és pont ma újult meg az előfizetése, szóval most a következő 1-2 napban, akik tesztelték a rendszert, azoknak újul meg a Magic Club, szóval letelt az első hónap, és durva jó volt látni azt, hogy mennyi minden megvalósult. Van egyébként így Kajabin belül egy ilyen Kajabi Communities felület, ahol van mobilos app, és azon keresztül tudunk kommunikálni, meg hát nagyon jó kis dolgok voltak ebbe a hónapba, és hát most újra nyitva van a jelentkezés, szóval akinek van kedve, az jöjjön ebbe a jó kis communitybe, és mutatok 1-2 visszajelzést, mert ezek még nem kerültek ki a weboldalra, de hamarosan kikerülnek. Igazából ez a közösségről szó a Boostban. A Boostban megkapjátok ingyen azokat az eszközöket, amelyekkel fel tudjátok boostolni a teremtéseiteket. Szóval úgy tekintsétek, hogy ide bejöttök, biztos ott találtok benne olyan dolgot, ami izgalmas lesz nektek, és el tudjátok kezdeni használni. Emellett mennyire más az, hogy ott van mellettünk egy nagyon jó közösség, egy nagyon jó community. És konkrétan a Magic Clubon belül minden héten van egy úgynevezett Magic Monday lecke. Ennek az a lényege, ennek a Magic Monday-nek, hogy mi van akkor, hogyha hétfő, az lehet varázslatos, az lehet fantasztikus, és úgy is tekinthetünk a hétfőre, szóval nem úgy, hogy úristen, már megint itt a hétfő, és milyen lesz ez a hét, hanem úgy is, hogy de jó basszus, itt a hétfő, egyrészt nézzük meg, hogy milyen szuper dolgokat teremtettünk az elmúlt 1 hétbe, másrészt meg nézzük meg, hogy itt van a hét, itt van a lehetőség arra, hogy csomó új dolgot létrehozzunk, és ezért más a hétfő a Magic Clubon belül. De egyébként pont jövő héten indul a Válj láthatóvá kihívás,
aminek az lesz a lényege, hogy egy ilyen 7 napos kihívás, naponta jönnek hanganyagok, lesz ilyen indítóhívás, és ezeknek kihívásoknak az a lényege, hogy így belendítsük a hónapot, és már a hónap elején adjunk egy olyan energiát, hogy utána ne állítsuk meg magunkat. Amit egyébként még sokan szeretnek a Magic Clubban, nyilván a közönség vagy a közösségen belül, meg azon túl, az az, hogy csinálunk ilyen megvalósítás partneri dolgot, ami azt jelenti, hogy amikor vannak ezek a heti Magic Monday leckék, vagy a kihívások, hogy ott lehet jelentkezni, hogy akkor valaki keres magának megvalósítás partnert, és ott minden este mondjuk be tudnak csekkolni egymásnál, az általuk választott platformon, lehet, hogy valaki Telegramon, lehet, hogy valaki WhatsAppon, és akkor megvan egy olyan élmény, hogy akkor együtt haladunk, de ne én meséljek erről, láttam, hogy többen itt vagytok, akik benne vagytok a Magic Clubba, egy pár mondatot osszatok meg, léci, hogy nektek milyen élmény benne lenni, meg hogy mit kaptok tőle. De így jó volt látni, mert pont ma reggel küldtem ki egy ilyen kis kérdőívet, hogy mégis milyen élmény, mi az, amit kimondottan szeretnek mondjuk a Magic Clubban, mi az, amit mondjuk mi akar hozzá tudnánk rakni, mert amúgy én is úgy tekintek minden ilyen dologra, hogy ez folyamatosan fejlődik és változik. Ugyanúgy például a Boost is. Az is folyamatosan fejlődni és változni fog, mert lehet, hogy kiveszek belőle dolgokat, lehet, hogy hozzáteszek dolgokat, de valamennyire tényleg az a cél, hogy ez legyen egy olyan szuper jó kis könyvtár, hogy bármikor be tudok oda loggolni, és egy 5 perces videó alatt meg tudok nézni, hogyha szeretnék egy adott területen fejlődni. És emellett pedig a Magic Club meg tényleg meg tudja adni azt a fejlődést, meg előrelépést, meg közösséget, amit szeretnétek. De mutatok egy-két visszajelzést is. Például Anna írta ezt, ma készült el ez a kis grafika, és Anna azt osztotta meg, hogy minden nap azt érezhetem, hogy nincs lehetetlen. Itt most kisbetűvel van, lehet, hogy nem látjátok, bár szerintem látni, de azért elolvasom, hogy a Magic Club számomra egy olyan támogató közösség, ahol minden nap azt érezhetem, hogy nincs lehetetlen. Legyen szó bizniszről, vagy az élet más területeiről. Hát nagyon köszi Anna a visszajelzést, de egyébként van még egy pont, ez is ma készült el, mert Eszter is mesélt az élményeiről, és Eszter pedig azt írta, hogy segítőkész és ítélkezésmentes tagokból álló csapat, hogy a Magic Club a lehetőségek tárházát nyitotta meg, a fantasztikus eszközök mellett egy segítőkész szuper csapat jött össze, Krisz pedig mindenben támogat minket. Hát nagyon köszi, egyébként tök jó volt ezeket olvasni, és aki még esetleg nem csatlakozott be és szeretne, akkor bedobom ide a linket, hogy ez is kéznél legyen, de hogyha valaki esetleg mobilról van, akkor kirakom ide a képernyőre, hogy akkor ez is meglegyen. És ami egyébként része, amit már mondtam, hogy lesz jövő héten indul ez a 7 napos Válj láthatóvá kihívás, ez hétfőtől tart vasárnapig, minden hétfőn jön egy Magic Monday lecke, ami egy videó formájába érkezik, és van benne feladat, és minden hónapban van pénz and business hívás, ezt a képet majd update-elem, mert már megvan a novemberi dátum is, és akkor lényegében ebbe én itt konkrétan így betekintést engedek, hogy hogyan építem a bizniszt, és ez akkor lesz egyébként izgalmas, meg nagyon nagy buli, amikor például jövő hónapban is megnézzük, meg ránézünk mindenre, és akkor na, egy hónap alatt mennyit lehet előrelépni, meg mennyi mindent meg lehet változtatni. De itt éppen, ahogy nézem, Szilvi írta, hogy a Magic Club gyakorlatilag kézzel fogható. Ennek örülök, mert amúgy valójában tényleg ez volt a célom, hogy olyan dolgokat adjak át, amiket azonnal lehet használni, mert látom azt, hogy az inspiráció az szuper fontos, hogy ott legyen bennünk a tűz, a lelkesedés, de mi van akkor, hogyha hozzákapcsoljuk a megvalósítást is, és hozzákapcsoljuk úgymond a megvalósítás partnert is, mert szerintem ti is érzitek azt sokszor, hogyha egy olyan közegbe vagytok, akkor megváltoztok. Szóval, hogy mennyire megváltoztat benneteket a közeg, ez nyilván érvényes úgy is, hogyha olyan emberek közé mentek, akikkel annyira nem inspiráló együtt lenni, vagy olyan helyre mentek, ahol nagyon inspiráló együtt lenni. Szóval ez ide-oda működik. Majd nézzétek meg, hogyha van kedvetek, meg akkor egy pillanatra még visszatérek ide a Boosthoz is, aki esetleg még nem kérte, akkor berakom ennek is ide a linkjét, mert ugyebár a mai live-ba ez a fő dolog, www.parker.media/boost, mert nézzétek meg, és akkor ugye ezt a könyvet, a $1 millió hétvégét pedig úgy tudjátok megnyerni egyrészt, hogy becsatlakoztok a Boostba, tök ingyenes, a következő 24 órába, vagy mondjuk úgy, hogy akkor csütörtök éjfélig, és egy e-mailben a hello@parker.media-ra pedig megírjátok azt, hogy tetszett, egy ilyen véleményt róla, hogy na, milyen ez a dolog, és akkor azok között lesz kisorsolva ez a jó kis könyv. Tamás írja, hogy nagyon jó belelátni másik ember fejlődésébe. Köszönöm neked és nektek, Krisz. Hát amúgy én is nagyon élvezem azt a csoportba,
a közösségen belül, hogy mennyire, például ma kaptam egy olyan e-mailt, na azt most ki is nyitom, aztán meg is nézem, mert az annyira így a jó értelembe véve elgondolkodtatott, meg nagyon-nagyon jó volt olvasni. Várjátok, talán megtalálom. Egy 15 másodpercet adjatok nekem, mert ha nem találom meg, akkor nem fogom itt most tökölni, de itt van. Hogy írta Ági, hogy nagyon szuper, hogy létrejött a Magic Club, hogy már az első hívás utáni napon kevesebb feladatom lett a munkahelyemen 25%-kal, és akkor még itt írja, nem olvasom el az egészet, és hogy sokat hozzátett az életéhez, meg nem ez az e-mail volt, na mindegy, most akkor nem fogok itt elkezdeni keresgélni, de lényeg, hogy így tök jó volt látni azt, hogy milyen jó kis sztorik vannak egyrészt így a communityn belül is, meg így mindenhol. Na, és hát ez a praktikusság része egyébként rájöttem arra, hogy én ezt imádom. Szóval az, hogy mert egyrészt ott van az is, hogy tényleg nagyot álmodni, hogy megálmodni valamit, és például én is ezt a boostot, az volt a durva, hogy tudjátok, mi lett volna ennek az eredeti neve? Várjatok. Ja, csak aztán amikor úgy ott volt ez a név, mindjárt mondom, hogy mi volt az eredeti neve, aztán olyaltam el, mondom, hát ez annyira nem szexi. És akkor úgy, hogyan született meg az új név? Úgy, hogy kértem, hogy jelenjen meg valami sokkal menőbb név, és egyik reggel fölkeltem, és akkor bevillant, hogy boost. Mert valójában csak egy kis boostra van szükségetek. Nem kell itt, nem tudom, nekem is milyen előadásokat tartani, meg bármit, hanem tényleg erre van csak sokszor szükség, hogy legyen egy ilyen kis gyújtópont, el tudjatok indulni, aztán begyújtsátok a rakétákat, és azért Magic Clubon belül lesz tökre látni, hogy ha ott van ez a tér, akkor itt teljesen más, és akkor így jött a boost. Na, és ami az eredeti neve volt, amit szerettem volna, az volt, hogy Life Hack kezdőcsomag. De aztán így napokon keresztül néztem, így először, ez tök jó, aztán így ahogy így mentek el a napok, aztán úgy volt bennem, hogy hát ez nem annyira szexi, szóval ezt letölteném, vagy beszerezném? Annyira nem. Nem rossz név, szóval szerintem semmi baj nincs vele, mert amúgy valójában tényleg ez a cél, hogy ilyen lifehackeket belerakni, de aztán úgy volt vele, mondom, biztos, hogy van itt valami szexibb, és így annyira jó látni azt, hogy így kezdenek összeállni a dolgok, de várjatok, megkeresek még nektek valamit, ezt szerintem még egy-két emberen kívül senki másnak nem mutattam, de ti már úgyis itt vagytok élőbe, és ami a fontos, hogy ezt a élő közvetítést, ezt nem fogom most kiküldeni e-mailbe, szóval akik itt vagytok, ti fogjátok látni, maximum a jövő héten, ott ti értesüljetek elősőként a boostnak az indulásáról, de például, megpróbálom megkeresni azt a valamit, amit tervezek. Nem ezt szerettem volna, bocsi. Oké, na jó, lehet, hogy most nem fog sikerülni, de itt van. Szóval ez a november, ez durva jó lesz. Ezt már most látni. Szóval az októberben megint volt csomó olyan program, hogy volt lehetőségünk tényleg akar találkozni élőben, mondjuk amíg visszatekintek, ugye szeptemberben volt a Bars tanfolyam, most októberben volt a Being You tanfolyam, meg a Meetup, meg még szeptemberben volt a Business Magic Live, és az a jó hír, hogy a Business Magic Live, ami volt ez az egynapos kurzus, ebből rövidesen jön az online verzió. Novemberben fog megjelenni a Business Magic, ami egy ilyen 10 leckét tartalmazó kurzus lesz, és nem sokára majd jönnek erről is infók, majd erről is fogok mesélni, nyugi, minden infó megjön, csak hogy szeretném ennek az energiáját átadni, hogy oké, elindult a boost, igen, ezt ma megünnepelem, amint nem tudom, vacsorázok egy jót, vagy kimegyek sétálni, de úgy elismerem, hogy na, ez durva, milyen gyorsan létrejött, de ilyenkor már mindig az van bennem, hogy így a meglévő dolgok fejlesztése, meg jobbátétele mellett a figyelmem már azon van, hogy na, mit lenne még izgalmas létrehozni, mit lenne még buli megalkotni. Szinti írja, hogy Krisz bennem az jött fel, hogy gratulálok, és rengeteg erőt kívánok, hogy elérd a céljaid. Az event is szuper volt, energetikailag és minden téren erőben meli a másikat. Nagyon köszi, Szinti, köszi a visszajelzést, és amúgy tudjátok mit, hogy ha én megnézem, úgy olyan módon így nincsenek céljaim már, mint hogy nem az a cél, hogy van egy föl akarok építeni egy valamit, hanem mindig fogom látni így a következő izgalmas teremtést. És úgy energetikailag mondjuk már, ha így megnézem, akkor így rá vagyok hangolódva például a következő 3 hónapra, mert például nagyon mocorog bennem az, hogy milyen lenne, hogy amit
például csinálok most itt a saját bizniszemnél, hogy külföldi cégeknek elkezdeni mondjuk ezt építeni, átalakítani a membershipjüket. Nyilván úgymond a Magic Club, meg amit itt építek, ez tekinthető egyfajta referenciának, szóval egy ilyen referencia munkának, hogy figyelj srácok, ilyet létre lehet hozni, de viszont nagyon ott van bennem, hogy látom, hogy külföldi skálán mekkora érték ez, és milyen például olyan vállalkozások, akik tudatossággal foglalkoznak, lehet az mondjuk valamilyen egészséggel foglalkozó cég, lehet az valamilyen, nem tudom, akár mondjuk előadások, kurzusok, bármi ilyen, úgy látom azt, hogy nekem ez a tudásom, amit egyszerűen imádok használni, hogy ez mekkora érték tud lenni globális szinten, és akkor miért ne gyújtsam be én is a rakétákat, és külföldi vonalon is kezdjen elterjeszkedni a Parker Média, de ez majd úgy is következik, szóval ez látom magam előtt így a következő mondjuk 2-3 hónapban, mellette meg ugyanúgy csinálni ezeket a szuper jó kis dolgokat. Jaj, de jó, hogy itt vagytok, és na, okés. Itt közben Szilvi kérdezi, hogy a Boost az anyagaidnak összegyűjtése egy alkalmazáson belül. Olyan dolgoknak az összegyűjtése, amiket én is használok, ahogy mondjuk fölépül a biznisz, de ezeket az eszközöket gyűjtöttem össze lényegébe egy helyre, és ezt el tudjátok érni Kajabi-n. Szóval egy komplett különálló termék, szóval direkt nem azt csináltam, hogy például mi történik legtöbbször, látunk valamilyen ingyenes anyagot, feliratkozunk, a következő oldalon meg le tudjuk tölteni. Nem tudom, a videókat, PDF-eket, valami, vagy esetleg ki vannak küldve e-mailben. Viszont szerettem volna azt, hogy egy olyan élményt adni a Boosttal, hogy ez olyan ütős, ingyenes termék, mint mondjuk lehet, hogy valakinek egy fizetős terméke. És mert így az emberek meg tudják tapasztalni azt, hogy milyen élmény lehet így bemenni úgymond a kapuk mögé, mert sokan csak így kívülről nézik a Magic Clubot, hogy fú, de tök jó lenne bemenni, de más az, hogyha benne vagy, más az, hogyha benne vagy a közösségbe, ott vannak a tartalmak, és a Boosttal ezt szerettem volna, hogy egy olyan ütős valamit létrehozni, ahol össze vannak gyűjtve ezek az eszközök, és élmény használni, mert ezen múlik minden. Szóval úgy is meg lehet ezt csinálni, hogy itt van ez 5 YouTube videó, és nézd meg, ami szintén rendben van, viszont mi van akkor, hogyha tudunk adni ezekkel az eszközökkel egy olyan élményt, amire az ember azt mondja, hogy hú, basszus, ez durva, amit ez a csávó csinál. Nekem ez tetszik. És ott van az energia, mert ti is most látjátok, hogy ez az energia, ez átjön. És itt a Henny, ahogy írja, hogy Krisz mondaná, ebben volt energia. Igen, egyébként Hennyvel együtt dolgoztunk az elmúlt hetekben egyéni mentoringban, és Henny nagyon-nagyon ügyes volt. Hát durván át tudta törni azokat a falakat, amik ott voltak, és múlt héten megtartotta az első webinárját, amin több mint 500-an regisztráltak így elsőre, ami azért szuper jó. És hát tényleg ezt nézzük, hogy én is a bizniszben mindig ezt nézem, hogy oké, mi az, amit izgalmas lenne létrehozni. És ezt nem csak hetente teszem fel, hanem minden nap fölteszem. És például itt van ez a Boost is, például egyik nap följön, hogy hú, ez durva izgalmas lenne létrehozni, ezt szerintem kb. 1 hónappal ezelőtt jött, hogy jó lenne ezt a cuccot létrehozni, de még azt is éreztem, hogy nem állt össze. És ugyebár mondtam, hogy először az volt a neve, hogy ilyen lifehack kezdőcsomag, de éreztem azt, hogy van itt még valami, és akkor adtam teret, és kértem csak az univerzumot, hogy jelenjen meg valami szuper jó név, ami olyan, mintha én úgy tekintek minden ilyen dologra, akár például, ami lesz ez a Business Magic is, hogy egy ilyen különálló univerzum, ahol belépsz. És például, ahogy belépsz a Boostba is, hogy ez is egy ilyen különálló univerzum. Ugyanúgy, ahogy belépsz a Magic Clubba, az is egy ilyen különálló univerzum. És szerintem pont ez az izgalmas, hogy hogyan tudunk online olyan digitális élményt adni, ami különleges. Ami nem csak annyi, hogy anyagok vannak egymás után rakva, hanem úgy összeáll az egész, és a Boosttal is ezt éreztem, hogy ez szépen összeállt. Enikő mondta, hogy én is megcsinálnám a saját Boost oldalamat, mi kell ehhez? A Kajabi-n kívül más felület is megfelelő ehhez? Persze, egyébként rengeteg felület van. Hát amit nyilván nagyon sokan ismernek, hogy mondjuk egy WordPress-es weboldal, az elég elterjedt. Ott ugyebár, ha szeretnénk ilyen zárt rendszert, mármint az, hogy külön regisztráció, akkor ahhoz is vannak szoftverek, akár ez mi korábban, amikor csináltuk a Gáborral a semmittevést, akkor ez azt hiszem a MemberMouse volt, azt kezelte az előfizetéseket, meg kellett hozzá még össze lehet rakni, de azt őszintén én sem tudtam magamtól megcsinálni.
Valószínűleg egyébként, ami még működhet, én amit régen használtam, van egy olyan cucc, amit úgy hívnak, hogy Teachable. Mindjárt bedobom ide nektek a linket. Én ezt használtam sokáig, még amikor az előző bizniszemet építettem, ezt a produktivitásos bizniszt, és ebbe azért volt jó például a Teachable-t használni, mert itt a fizetést is menedzselte a Teachable, és például a Teachable gyűjtötte össze a pénzt, szóval, hogy az emberek lényegében a Teachable-nek fizettek, és a Teachable havonta egyszer utalta át az összeget, mondjuk egy számla ellenébe, és ezt nyilván érdemes egyeztetni a könyvelőkkel, meg mindenkivel, szóval ez nem egy tanácsot adok itt, hanem csak, hogy valószínűleg így működik, én már akkor is külföldi cégre csináltam, de például az lehet, hogy azok a vállalkozások, amelyek tudnak cégre kiállítani számlát, szóval egyéni vállalkozók vagy KFT-k, a Teachable-vel ez működhet, hogy azon belül van menedzselve minden, és akkor a Teachable havonta egyszer utal, és akkor ahhoz meg kiállítjuk azt a számlát. Én is, amikor csináltam, akkor így csináltam ezt. A Salesforce segítségehez. A Salesforce egyébként igen, szóval szerintem igen, mert ahogy néztem, nem mentem annyira mélyére, de úgy emlékszem, hogy már abban is van ilyen online kurzusos rész, meg ilyesmi, szóval Lenikő, ez tök jó, hogy behoztad, mert valószínűleg a Salesforce-ba ezt össze lehet rakni, és ez egyébként nagyon-nagyon egyszerű. Én is ezt magam építettem össze nem tudom, egy-két nap alatt, ugye mondtam pont tegnap, hogy a folyamat leghosszabb része az volt, hogy magyar bankszámlát létrehozni az egész folyamathoz, de egyébként a Salesforce-on belül ezt meg lehet csinálni, szóval azt érdemes kipróbálni. Itt írja azt Orsi, most elolvasom, nagyon durva, mert ez nem csali marketing tartalom, hanem egy online lexikon, végre valós használatú infókkal, aki esetleg habozott volna, ne tegye, csatlakozzon, imádom. Na, szuper. És nagyon jó, hogy ezt írod, mert én nem is úgy gondolkodtam erről, hogy jaj, akkor kell egy csali anyag, hanem úgy, hogy csináljak valami brutál cuccot, aminek akár pénzbeli értéke is van, de azáltal, hogy például ebbe valaki becsatlakozik, megnézi ezeket a dolgokat, és nekem is ez számít, hogy basszus, használjátok. Én azért mesélek ezekről a cuccokról, hogy itt van, lehet használni. Én nagyon sok mindent kipróbálok, meg kipróbáltam magamon is az életembe, a bizniszbe. Én tök nagy örömmel megosztom mindig őszintén, hogy mi az, ami működik, mi az, amit használok. Szóval ezek le vannak tesztelve, írom is egyik leckébe, hogy én ezeket tényleg valamikor hetek, hónapok kísérletezései után jutottam el oda, hogy a Todo alkalmazást tekintve a Things nekem nagyon jól működik, vagy még vannak benne ugyebár ilyen egyéb dolgok. És ezeket nagy lelkesedéssel gyűjtöttem össze. Itt Kati írja, hogy Salesforce nagyon jó. Igen, egyébként tök jó, szóval nézzétek meg, nekem is, én is használom. Laura írja, hogy a WordPress szerintem olyan szempontból szerencsés, hogy már van számlász.hu bilingó integráció lefejlesztve, most nincsen havidíj, de tényleg azért jobban bele kell lásni magát az embernek, főleg a membership témához. Igen, egyébként itt szerintem Magyarországon ez egy szuper jó megoldás, hogyha nem tudom, egy WordPress, mert ezek a szóval ez nyilván világon úgy tudom, hogy az a legelterjedtebb blog platform, és hát vannak mindenféle pluginek hozzá, szóval elég jól össze lehet rakni, meg sokan értenek is mi az a WordPresshez. Én egyébként azért vagyok így a Kajabi mellett, meg hogyha így megnézem a Kajabit, én például, amit mondtam ugyebár, hogy például én külföldi bizniszekkel együtt dolgozni, akkor nekem az nem mondom, hogy nem feltételként mondanám, hanem szóval én most annyira belástam magam így a Kajabis dolgokba, hogy egy olyan bizniszekkel fogok dolgozni, akik Kajabin építik a bizniszüket. Azért, mert ha valaki valami egyedi platformon épít, akkor megint azt megtanulni, átlátni az egészet, és itt jól ki vannak találva a dolgok. Oké, Anita kérdezi, hogy milyen e-mail címre írjunk visszajelzést a Boostról. Már is berakom ide nektek erre az e-mail címre, ami úgy van, hogy hello@parker.media. Bedobom ide. És egyébként, ha van kedvetek, akkor olyat is írhattok, hogy hát tényleg, hogy tetszik, hogy mi az, amit mondjuk akár fejlesztenétek, vagy akár azt is megírhatjátok, hogy mi az, amit mondjuk szívesen látnátok, meg hallanátok benne, hogy mi az, amit mondjuk esetleg kihattam, amiről, vagy akár mondjuk valaminek menjek jobban a mélyére, szóval valami olyan dolgot tök jó, hogyha meg tudtok osztani, ami tudja fejleszteni ezt az egészet. És amúgy tök durva, mert például ugyebár nekem ma csináltam meg ennek a nagy részét, és ez a könyv is tényleg arról szól, hogy hogyan indíts el egy $1 millió vállalkozás mindössze 48 óra alatt. És egyébként én is így csinálom a dolgokat, hogy valamit létrehozok,
már egy elég jó formába, és utána akkor elkezdem tesztelni, és kérek visszajelzéseket, mert például akik a Magic Clubba bejöttek, ott is csomó olyan pont volt, ahol kértem visszajelzést, és az alapján láttam azt, hogy mi az, amit érdemes fejleszteni. És sokszor tudjátok ilyen apróságok, hogy például amikor elindult a Magic Club, akkor úgy voltam, hogy ez a hétindító fókusz lecke annyira nem szexi név, ugye, mint ami volt ez a lifehackes dolog. De úgy voltam vele, hogy most jobbat nem tudok, induljunk el ezzel, és egy ilyen 2 hét után a Péter írta az egyik posztba, hogy valahogy megjelent ez a kifejezés, hogy Magic Monday, és akkor írtam a Péternek, mondom, úristen Péter, én használhatom ezt? És akkor utána át lett nevezve az egész, és pont így tudnak fejlődni a dolgok, hogy ezt úgy is hívják külföldön egyébként, hogy build in public. Szóval, hogy így úgymond publikusan építkezel, és most bár nem tudtam, hogy ezt csinálom, de azt csinálom, hogy oké, fölépítek valamit, megmutatom, mesélek a folyamatról, őszintén meg lehet nézni a számokat, meg lehet nézni az egész rendszert, hogy működik, és utána ezek alapján, hogy mi az, ami érthető, mi az, ami kevésbé érthető, és például a Booston belül is, hogyha van olyan dolog, ami na, ennek érdemes jobban a mélyére menni, akkor légy írjátok meg, mert így lehet még jobb valami. És ugyanúgy például a ti visszajelzéseitek alapján lesz a Magic Club hónapról hónapra egyre jobb. És így tud például a Boost is jobb lenni, mert valójában nektek csinálom ezt, én tökre élvezem ennek a teremtését, de nekem az számít, hogy alkalmazzátok ezeket a dolgokat, meg megváltoztassátok a életeteket. Itt a Laura írja, hogy persze a Kajabi szuper és nagyon med nemzetközi szinten, inkább azoknak akartam segíteni, magyar vállalkozásként gondolkodnak ilyesmi megoldásban. Igen, amúgy valóban, szóval így Magyarországon ez a WordPress megoldás az szuper jó, és nagyon-nagyon sok oldal fut azon. Korábban én is a nicolette.com-ot is azon építettük, mert mondjuk, szóval, na és azért ezt is ide raknám, szóval valamikor már igényli a biznisz azt, hogy legyenek benne ilyen egyedi custom dolgok, akár valamilyen egyedi fejlesztések. A Kajabiba ezt nem tudod megoldani, ott lényegében egy dobozos terméked van, persze van ilyen custom kód, meg lehet benne valamit kódolni, de őszintén abban nem is szoktam belemenni, de például egy olyan brandnél, mint a nicolette.com, ott azért már igényli a weboldal az, hogy legyenek ilyen customizációk, mert ott azért vannak ilyen-olyan háttérfolyamatok. De például nekem most, hogy így elkezdtem, tök bonyolult lett volna mondjuk megint egy WordPress oldalt csinálni, meg ezt magamtól nem is tudtam volna összerakni, és amúgy az a helyzet, hogy én sokszor úgy vagyok, hogy amikor elkap az alkotás, akkor alkotni akarok. És hogyha erről majd tudom, hogy le kell szoknom, hogy ne az legyen, hogy én akarjak megcsinálni mindent, de valamikor még tényleg nagyon élvezem azt, hogy jön egy ötlet, és akkor én részben ezért is tanultam meg a Photoshopot, hogyha valamit gyorsan módosítani kell, akkor egyből meg tudjam csinálni, és ne kelljen várni reggelig. De ja, szóval érdemes ezt így kifejleszteni, vagy kitapasztalni, meg megtanulni. Itt írja Kinga, hogy én a Squarespace-t használom. Igen, az is egyébként egy tök jó dolog. Általában ezeket lehet lokálosítani, mármint lokalizálni, hogy akkor magyarul is működjenek. Kajabit is lehet, ugye bár WordPress az meg alapból támogat minden ilyen dolgot. Na, szuper. Henét írja, hogy pont ezért kértem én is tőled tegnap, hogy mutasd meg a Kajabi felépítését, mert ez a deal 2025-re külföldi cégalapítás már folyamatban. Ja, tök jó. Szóval nem erre biztatlak titeket, azt csináljátok, ami nektek könnyű. Szóval, mert ugyanúgy például, hogy mindennek megvan előnye, meg a hátránya, ha valaki csinál egy amerikai céget, egy angol céget, egy hongkongi céget, egy magyarországi céget, aki ilyen kimondottan lokális dolgokat szeretne, annak szerintem mindenképp a magyar vállalkozás érdemes, és ezek az eszközök, ezek tényleg erre vannak kitalálva. Én is, ahogy néztem például a Salesforce-ot, tényleg az is arra van kitalálva, hogy regisztrálj be, és használd. Abba bekötöd a Stripe-ot, vagy a SimplePay-t, vagy a Billingot, vagy bármilyen dolgot, és az szépen lemenedzsel mindent. Szóval azt majd csekkoljátok, meg nézzétek meg. Na, még hogyha van kérdésetek, akkor azt nagy örömmel megválaszolom. Még azért egyszer ide becsekkolom, mert megmutatom, hogyha esetleg még nem szereztétek be, akkor töltsétek le, illetve regisztráljátok be magatokat. Közben itt megnézzük azt, hogy ugyebár legutóbb láttuk, hogy 35-en voltunk, most meg már lettünk közben, na várjatok mindjárt, már 89-en. Szóval szuper, köszi, hogy jöttök és kipróbáljátok, és ugye akkor holnap éjfélig létszik, küldjetek egy feedbacket, vagy írjátok meg, hogy mi az, amit tetszik, mi az, amit még mondjuk jó lenne belerakni a Boostba, és akkor azok között pedig, akik küldenek e-mailt, kisorsoljuk ezt a
jó kis könyvet, és az a jó, hogy ezáltal még jobb lehet majd a boost. Jövő héten lesz publikusan megosztva, szóval jövő héten fogom én is kiküldeni e-mailbe. Most lehet még tekinthetünk rá ilyen beta üzemmódba, mert amit még én is tudok fejleszteni rajta, azt még fogom fejleszteni, és akkor jövő héten meg úgymond így hivatalosan elindul, akkor fogom megosztani, de akkor már általatok egy ilyen fejlettebb, meg fejlesztettebb verzió tud elstartolni. Bepattintom ide még a linkjét a chatbe, hogy meg tudjátok nézni, hogyha szeretnétek, meg még ma este becsekkolni. Itt Magdolna írja, hogy látszik, hogy mennyire imádod, amit csinálsz. Szuper inspiráló. Hát köszi. Meg amúgy tényleg ez nagyon lelkesít, hogy ezt az energiát átadni, és hogy ti is a saját bizniszetekben azt tudjátok felfedezni, hogy mi az, ami titeket lelkesít, mi az, ami benneteket visz előre, és amúgy utána ezt meg átadni másoknak, mert ez az a helyzet, hogy ez ragályos, ez a lelkesedés. Ugye az ember elkezdi nézni, hogy na basszus, én is így szeretném itt építeni a dolgokat. Szóval, akkor még egy kis becsek, itt van a boost, hogyha belogoltok, akkor az így néz ki, kimegyek ide a főoldalra, meg tudtok nézni mindent, ugyebár vannak jó kis szekciók benne, van egy szekció a produktivitásról, ahogy így maradok hatékony, van az egészség, így maradok kisimult, van a biznisz, ezeken fut a vállalkozásom, és van a videózás és online streamelés, hogy pedig ott is mesélek arról, hogy például ez a live milyen eszközökkel valósult meg, és egyébként most ezt a közvetítést erről a kameráról, ez egy iPhone, ez a telefonomról megy most, azért, mert vettem egy új kamerát, egy ilyen Sony fényképezőt, de sajnos még nem sikerült beállítani, mert azért, hát annyira nem vagyok hülye az ilyen tekes dolgokhoz, de ezt sajnos még nem tudtam beállítani, hogy legalább ilyen képminősége legyen. Biztos ki lehet belőle hozni valami szuper jót, de abban majd jobban el kell mélyedni, aztán most így egyszerűen megoldottam, hogy akkor a iPhone-ról menjen addig a kamera, meg arról is mesélek, hogy melyik ez a szép kis zölden ciripelő mikrofon, itt az is benne van a boostba. Még hogyha van kérdésetek, akkor jöhet. Durva, hogy már közben már itt 1 óránál vagyunk, gyorsan elment itt minden, de lényeg, hogy akkor meg tudjátok nézni, és akkor hamarosan ezt is megnyitom, mert még 1-2 dolgot be kell rakni, nem akartam félkészen kirakni, de ez is hamarosan megnyílik majd. Szerintem, hát holnap utánra tudnám mondani. Ez Krisz kincses ládája, archívum, szóval ebben lesznek ilyen izgalmas dolgok, hogy akár a szokáskövetésről infók, meditációról, meg még egyéb ilyen izgalmas témák, víziónak a megtervezéséről. Szóval fedezzétek föl, még kirakom még egyszer ide a jó kis linket, hogy www.parker.media/boost, és akkor ott tudjátok ezt beszerezni, és hogyha benne vagytok, akkor találkozzunk egyrészt a booston belül, a másik pedig, hogy találkozzunk még a Magic Clubon belül is, hogyha van kedvetek. Berakom ennek a linkjét is, nézzétek meg, mert újra nyitva van a csatlakozás. A különbség az, hogy a Boost az megadja az eszközöket, hogy milyen eszközöket érdemes használni, konkrét formában megmutatom videóba. A Magic Club meg megadja a inspiráló közeget, meg megadja a megvalósítást, mert ez kb. Tényleg erről szól. Ja, itt ahogy látszik is, hogy egy inspiráló közeg, ahol a megvalósítás van a fókuszban. Szóval szeretnétek egy jó kis társaságban megvalósítani, akkor gyertek, mert jó buli lesz. Na, köszi, hogy itt voltatok. Még egy utolsó kört még mondok, hogy esetleg van kérdésetek, akkor jöhet, de hogyha nem, akkor elengedlek benneteket, és megyünk lazítani, pihenni, vagy ki mit szeretne csinálni. Én valószínűleg most már így lecsukom a laptopot, és lehet, hogy kimegyek sétálni, vagy nem tudom, valamit, amit fan lenne. Majd ez kiderül 5 perc múlva. És nektek meg akkor jó felfedezést mind a Boosthoz, meg mind a Magic Clubhoz, és a következő program, ami lesz, na várjátok, gyorsan rácsekkolok itt a naptáramra. Egyrészt megyek hétvégén a Gábornak erre a 2 napos tanfolyamára, ez a 1+1 nap, szombat meg vasárnap, szóval van kedvetek, akkor ott mondjuk élőbe tudunk találkozni. Tudom, hogy többen jöttök, mert itt láttam a chatbe, hogy írtátok, szóval az szuper jó. Azt egyébként, az a helyzet, hogy ezt nagyon kívánja most a testem, hogy elmenni valami jó kis testtanfolyamra, vagy akár egy, nem tudom, bárszkezelésre, vagy ilyesmi, szóval az nagyon jó lesz. A következő hívásnak az időpontja az jövő hétfőn este 8, amikor elindul a 7 napos válj láthatóvá kihívás a Magic Clubon belül, szóval oda tudtok jönni. Hogyha ingyenes programra szeretnétek, akkor képzeljétek, november 11-én, na azt várjatok, most megmutatom, azt szerintem sokatoknak fog tetszeni. Már is mutatom.
csak előtúrom itt az infót. Na, lesz egy ilyen workshop, egy ilyen online előadás, erre majd regisztrálni kell. Ennek az a címe, hogy rendszerezd a bizniszed, és élj nyugodtan. Szóval ez arról fog szólni, hogy mert sokan vannak úgy a bizniszben, hogy úristen, mi a következő lépés, mit csináljak, még az elején vagyok, nem tudom. Ez meg tényleg arról szól, hogy hogyan tudunk most mondjuk így valamennyire szisztematikusan építkezni, hogy mutatok pár olyan egyszerű kis rendszert, amit például be tudtok vezetni a bizniszetekbe, és szerintem hetente több órát meg tud spórolni. Én is majd így összegyűjtöm addig a konkrét infókat, már van a fejemben 3 olyan dolog, amit mindenképp megmutatok nektek, de lényeg, hogy ezt írjátok be a naptáratokban. November 11-én este 7-kor lesz ez a rendszerezd a bizniszed, és élj nyugodtan hívás. Ez igazából nem csak azoknak szól, akiknek bizniszük van, akik mondjuk szeretnének bizniszt csinálni, és szeretnék már az elejétől kezdve olyan szempontok szerint építeni, hogy ne kelljen annyi manuális munkát csinálni, mert látjátok, hogy azért ezekkel a rendszerekkel hát rengeteg órát meg lehet spórolni heti szinten, és hogyha már az elejétől kezdve úgy tekintünk a bizniszre, hogy nem nekem kell tenni minden egyes percet a bizniszért, hanem ezek a rendszerek tudnak dolgozni, értem, meg a biznisz is tud dolgozni, értem, akkor ez egy teljesen más megközelítés, és amúgy már az elejétől kezdve lehet így csinálni. Jó, hát nyilván én is már van jó pár évnyi biznisz tapasztalatom, szóval most az elmúlt 1-1,5 hónap elég gyorsan össze tudtam rakni a dolgokat, de ide kimondottan olyanokat szeretnék hozni, amik így azonnal tudnak nektek segíteni, akár mondjuk egyéni vállalkozók vagytok, de lehet, hogy majd itt is úgy fogom csinálni, mint szoktam, hogyha konkrét példákkal, ha valakinek még nincs biznisze, valakinek van biznisze, vagy valakinek már Kft-je van. A rendszerező hívás elérhető lesz később is? Igen, de erre regisztrálni kell, szóval ez csak azoknak lesz elérhető, akik regisztrálnak. És egyébként de tök új dolgot is be fogok majd vezetni, ez pedig az, hogy ezt tegnap találtam meg, és a Barbie-val már elkezdtük felfedezni, szóval például lesz egy ilyen publikus eseménynaptár, amire fel lehet iratkozni, és akkor ezek az események automatikusan bekerülnek a naptáratokba, hogyha szeretnétek. Szóval nem az van, hogy például amiket csinálok, ilyen streameket, amik ezek az ingyenes programok, szóval nem kell mindig majd külön beraknom, lesz egy ilyen naptár, amire fel lehet iratkozni. Közben pedig Henny ír, hogy basszus, úgy olvastam, hogy rendszered a bizniszed. Na, ezt most leszcreenshotolom magamnak, mert ez meginspirált engem. Lehet, hogy majd csinálok valami ehhez hasonlót is, szóval köszi. És pedig Boglárka kérdezi, hogy meddig lesz nyitva a Magic Club, visszanézhetők az októberi hívások? Na, ez egy fontos info, és nagyon köszi, hogy megkérdezted. Szóval, hogyha most becsatlakoztok a Magic Clubba, akkor minden októberi tartalom elérhető, és ugyebár jönnek a novemberi tartalmak, azokat is megkapjátok. Azt pontosan megmondani, hogy még meddig lesz nyitva, szerintem még most a következő pár napban tutira nyitva lesz, szerintem jövő héten lesz a zárás, de erről fogok majd e-mailt küldeni, szóval ha valaki gondolkodik, akkor ne gondolkodjon rajta sokat, mert még lehet jönni. Aztán utána úgy vagyok, hogy ilyenkor lezárom a csatlakozást, jön a fókusz más területekre, mert ugyebár most is le volt zárva a csatlakozás, és közben történt a Being You, történt a Meetup, történt a Boost, meg még a további 2-3 dolog, amit így folyamatosan készítek elő. Na, de örülök, hogy átjön az energia, és hogy tudjuk itt boostolni a dolgokat, és durva én is, ahogy ma csináltam, hogy úgy észrevettem azt, szóval nem azért lett ez úgymond a terméknek a neve, hogy boost, de én nagyon sokszor használom, hogy basszus, boostoljuk meg az egészet. Szóval a boost. A naptár funkcióberakás meg is fog működni, mindenem fog működni. Az a durva, hogy ez egy olyan cuccot találtam, mert képzeljétek, onnan jött ez az egész, hogy vagy ebbe a hónapban az első Magic Club híváson fölmerült az a résztvevőknek a részéről, hogy fú, tök jó lenne, hogyha lenne egy ilyen naptár, amire föl lehetne iratkozni, és akkor nem kérem mindenkinek egyenként beírni a naptárjába, és akkor volt bennem, hogy hát ismertem pár szoftvert, mert meg is néztem még jó párat, de nem volt egy olyan megoldás, amire azt mondtam volna, hogy hell yes. Én pedig azokat a megoldásokat szeretem, amikre azt érzem, hogy na basszus, ez menő lesz, ez szuper jó lesz használni, és tegnap megtaláltam. Ma nem tudom, hogy hogyan, de megtaláltam azt az appot, rögtön elő is fizettem rá, már elkezdtük nézni, már 1-2 dolgot össze is raktunk benne, de szerintem ez a következő napokban szerintem holnap után tudok vele foglalkozni, és akkor utána ki tudjuk majd rakni a weboldalra, és egyrészt lesz egy ilyen
zárt naptár, mármint csak a Magic Clubosoknak, hogy a Magic Club programok automatikusan bekerülnek, de lesz egy ilyen publikus naptár, és úgy működik, hogy lehet Google naptárhoz, Outlookhoz, Apple kalendárhoz, mindenhez, és egyébként én is az Apple naptárat használom, és sokszor ez tényleg valahol hiányoznak ezek a funkciók, hogy Google-be hozzá tudod adni, de mondjuk Apple-nél nem, és én is az Apple cuccokat használom. Kérlek, tedd ennek a rendszerezd a bizniszednek is a linkjét. Ennek még nincs linkje. Szóval most a boostot raktam össze, ez lesz a következő dolog. Szerintem ezt megint a következő néhány napba fogom összerakni, de hogyha rajta vagytok a e-mail listán, és hogyha becsatlakoztok a boostba, akkor már fogom küldeni nektek erről az infót is, hogy erre majd föl tudtok iratkozni. Hát én most azt látom, hogy na mindegy, küldöm majd az e-mailt róla, majd fogtok értesülni róla, meg ugyebár itt a Facebook oldalon, vagy függően attól, hogy nézitek Facebookon vagy YouTube-on, a Facebookon kint lesz az esemény. Oké, szuper. Barbie írja, hogy annyi programunk lesz, hogy muszáj, hogy legyen naptár. Igen, mert amúgy én is úgy vagyok ezzel, hogy annyi ötletem van, de nem akarom magamat megállítani, és mindent meg akarom valósítani. Most szeretnék majd egy olyat is csinálni, ahol konkrétan megtanítom nektek a Kajabit, aki szeretné akár mondjuk azon építeni a bizniszét, és valami megoldás majd lehet, hogy lesz erre a magyar vonalra is, mert tudja, hogy valahogy össze lehet rakni, szóval, hogy nem tudom, valahogy biztos meg lehet oldani, majd tűnődöm rajta. Enikő, szuper, hogy ezt írod, köszi a visszajelzést, hogy imádod ezt az energiát. Hát ezt azért veszed észre nyilván, mert benned is ott van ez a lelkesedés, meg mindig szuper jó találkozni veled. Ugye múltkor is a meetupra is jöttél, meg minden programra, szóval köszi, hogy most is itt vagy, meg mindenkinek. Köszi, hogy itt vagytok. Na de akkor megyünk pihenni, küldöm majd nektek a linkeket, még aki nem szerezte be a boostot, akkor az ezen a linken meg tudja tenni. Még kirakom ide nem tudom, a logót is, igen, még meg tudjátok szépen nézni, és akkor találkozzunk a booston belül is, vagy ha van kedvetek, akkor pedig a Magic Clubon belül is. Szóval akkor jó pihit nektek, szép estét, és majd találkozunk e-mailbe, live formájába, vagy valahogy jó pihit. Sziasztok!